Ay, hindi pa na, wala pang nanalo, nadumihan na. Wala, itim. Itim. Yung bibili. Puti dati. Medium yun, medium. Medium yan. May flex ba yan? Ay, oo. Ganda, ganda. Pipila na sa kuha ng t-shirt at uniform. Picture tayo lahat. Pamela na Pam, sukat mo na Pam. Hát szerencsére támogattam Béres indulón kívül mindennel. Nagyon sok ilyen kérdés jött, hogy milyen Mag-uniform na kayo. mi a célja. Úgyhogy most úgy gondoltuk, hogy a negyedik éven akkor ide hozzuk ezt. Most reméljük, hogy beválik, mert hogyha beválik, akkor a versenyközpont. Ikaw, ano ka És a mai napon Sabihin nyo na. Ayan sila lahat ng sasali. Ako hindi kasali. Kawawa. Pwede naman eh. Umabot pa yata eh. Tatanungin kung pwede ba akong sumali. Túl jó is. Tingnan natin kung anong sagot. Készültünk nektek egy kis frissítővel, vízzel. Kami, halika na. Minden esetre jobbra fordulunk, és aztán a Köszönöm szépen. Okay, thank you. Dárkáig futnak el a picik. Same to them. The short one. Again. Thank you. Thank you so much. Kísérletben. Ayan, meron na ako. Mindent kikordonoztunk, nyilasztunk, Hindi makatakbo asawa. kell majd fordulni jobbra. Nakabihis ng lahat. Azok ilyen speciálisak, úgyhogy a rajtszámokra, aki megkapta, Oo. arra nagyon-nagyon Kasi meron daw hindi sumali. a rajtszámra Ay, tudjuk tumuloy, kaya odaadni binigay na a sa akin. rajtcsomagot is. Én majd, amikor befuttok, akkor szintén ide kellene jönni a... Ng mga Pilipinong kasali. Erre fogjátok megkapni a rajtcsomagot. És akkor azért, mivel azon túl, hogy még itt programozunk, meg jönnek a többi futam, azon túl még olyan 10 óra magasságában. Ma'am, yung number. 153 ang mananalo. 1,000. Picture tayo. Send ko pala. Number mo. Doon. Anong number mo, Tin? Tin, anong number mo? Number 1. Anong number mo, Tin? Nakailang picture na nga kami. Tin, picturean mo ako doon, Tin. Dali doon kayo. Aki itt van a helyszínen. Tehát 10 óráig mindenképpen én azt gondolom, hogy Ito yung palibot. az idejét a rajtcsomaghoz tudtunk hozzájárulást szerezni, és akkor ahogy a rajtcsomagokkal, illetve támogat bennünket, azon túl Busy sila, excited na excited tumakbo kasi papakyawin daw nila ang award. Tara, doon na ako sa number. Selfie tayo.